Hallottatok már a Fiesta kupáról? Ha nem, akkor gyertek és megmutatom. Sziasztok! Én vagyok a Fiesta kupa. Hogy miről szól az egész? Gyertek, mert Nórival elmeséljük. Benni, tulajdonképpen mi ez a Fiesta kupa? A Fiesta kupa egy olyan kezdeményezés, ami tulajdonképpen amatőröknek szól. A szlogenünk az az, hogy mit ér az erő, ha nem uralod. Pontosan. A helyszín Budapesten nem messze található a Kakucsringen, ahol november 16-án összemérhetett tudásodat magyar rally bajnokokkal. A verseny magában foglal egy tesztkört, illetve egy időmérőkört, amely majd az eredményedet adja. A rendezvény november 16-án lesz itt, Kakucson. Természetesen nézzétek meg a továbbiakat a Facebook oldalunkon. Ennek eredményeképp kövessétek a Facebook és Instagram oldalunkat, és amúgy TikTokon is kövessetek be. Csapó 69! Csajok, hogy tudjátok, azért ezen a november 16-ai eseményen külön női kategória lesz, úgyhogy gyertek, erősítsük a csapatot. Ott találkozunk! Sziasztok!